Korábban már beszélgettem a homestagingről, viszont azt még kevésbé tudom, hogy milyen szempontok alapján hozzák meg a döntéseiket, amikor egy-egy ingatlant felkészítenek az eladásra. Zsófi, azoknak, akik nem tudják, hogy mi is ez a homestaging, összefoglalj nekünk egy pár szóban. Tulajdonképpen a homestaging, hogyha össze kellene foglalnom, akkor az ingatlanok eladása vagy kiadása való felkészítését jelenti. Ez tulajdonképpen csak új építésű lakások esetében működő eljárás lehet, vagy felújítandók esetében is? Sokan elsősorban inkább a szép, jó állapotú ingatlanok gyors eladásával azonosítják, de legalább ennyire fontos egy olyan lakásnál is, ami rossz állapotban van, felújításra szorul. Egy ilyen lakás első elnézésre sok vevőt elriaszthat, de amennyiben megfelelően készítjük fel, az jelentősen növeli az eladás árát, illetve az eladás gyorsaságát. Ebben az esetben a legfontosabb kérdés az, hogy meddig érdemes elmenni a felújítással. Ennek hogyan néz ki a folyamata? Hogy kell ezt elképzelni? Együtt dolgozik valakivel a homestager, vagy önállóan végzi ezt a feladatot? Homestagerként segítünk abban, hogy pontosan meghatározzuk, hogy milyen szintű átalakulás szükséges a maximális megtérüléshez. Ennek az első lépése a versenytársak ismerete. Ha a környéken több felújítandó lakás található, akkor fel kell mérnünk, hogy azok milyen állapotban vannak, milyen áron hirdetik azokat, milyen előnyeik és hátrányaik vannak a mi ingatlanunkhoz képest. Ha a versenytárs lakás zsúfolt elrendezésű, sok apró, kisebb helyiségből áll, akkor egy jól átgondolt térszervezéssel, egy felesleges válaszfal kibontásával vagy egy funkcionális berendezéssel már versenyelőnyt érhetünk el. Ha az én példámat nézzük, akkor én generál kivitelezővel dolgozom együtt, ő bonyolítja le a felújítás részét. Zsófi, mi az, amit egy homestager megvizsgál, amikor megbízzák egy lakás felújításában, vagy eladásra készítésével? Fontos a célcsoport meghatározása, mert nem mindegy, hogy kinek szeretnénk eladni az ingatlant. Mondjuk egy fiatal első lakását kereső pár teljesen más elvárásokkal érkezik, mint mondjuk egy befektető vagy egy nagyobb család. A célcsoport igényei már a felújítás szintjét és a berendezés stílusát is meghatározzák. Ennek egyik legfontosabb tényezője a lokáció. Ha például a környéken több iroda vagy egyetem található, akkor jó eséllyel fiatalok vagy befektetők fogják ezt az ingatlant megnézni, akik számára a fenntartható megoldások, a modern design a vonzó, míg mondjuk egy családi ház esetében a tágasabb terek, az otthonos légkör kialakítására helyezzük a hangsúlyt. Egy prémium kategóriás ingatlan esetében a kifinomult részletekre, a luxusérzetre kell helyezni a hangsúlyt, egy olcsó panellakás esetében sokkal fontosabb a költséghatékony, praktikus, esztétikus megoldás. Zsófi, neked mi a tapasztalatod? Egy homestager mennyire kap szabad kezet a megbízóktól? Tapasztalataim szerint akkor tudjuk a legjobb eredményt elérni, hogyha a tulajdonos vagy megbízó megbízik a szakember döntéseiben.